Sziasztok! Megjöttünk Komlóra. Egy kicsit körbenézünk itt Komlón, az eső megint hál' Istennek elment. Megpróbálom nektek megmutatni a komlói házakat, a régi komlói városnak a nevezetességét. Sziasztok! Komló. Komló város, németül Komló, horvátul Komló, Baranya Vármegye északi részén a komlói járás központja. A megyeszékhely után a megye második legnépesebb települése. A település egy századon át szénbányászatról volt nevezetes, bányakincseinek köszönhetően a szocialista időkben erőteljesen fejlesztették. 1951-ben nyilvánították várossá. Mára Észak-Baranya meghatározó gazdasági, közigazgatási, kulturális és egészségügyi központja. Hozzátartozik Sikonda üdülőfalu, 1954 óta Kisbattyán, Mecsekfalu és Mecsek Jánosi. 1958 és 1992 között pedig Mánfa is része volt Pécs-Budafával együtt.
Köszönöm szépen a figyelmet, ha tetszett a videóm, kérlek iratkozz fel a csatornámra, és ha csatornatag szeretnél lenni, nyomd rá a csatlakozás gombra. Itt exkluzív, a filmből kimaradt és egyedi tartalmakat is megnézhetsz. Ha támogatnád a munkám, a videó alatt találod a köszönet gombot, ha nem találod, a 3 pöttyre klikk, ezzel alkalmanként is ki tudod fejezni a véleményed. Előre is nagyon köszönöm, ha segíted a munkám. Továbbá lehetőséged van még támogatni a csatornám, illetve a munkám itt is, patreon.com/Pacsy Produkció, illetve paypal.com/paypalme/Pacsy Produkció. Előre is köszönöm szépen. Sziasztok!